Első ránézésre nem biztos, hogy meg tudjuk mondani, hogy ez micsoda. Pedig ez csak egy professzionális esővízszikasztó rendszer felülnézetből. Most megnézheted 2 perc, 50 másodperc alatt hogyan készült el, és közben elmondok róla valami nagyon érdekeset. Nem, ez nem kavics. Ezek műanyag esővízszikasztó blokkok, amelyek képesek szinte a teljes térfogatuknak megfelelő mennyiségű csapadékvizet magukba fogadni és elszikasztani. Ez ma a legmodernebb és leghatékonyabb technológia ahhoz, hogy hatékonyan egy helyre gyűjtsük és elszikasszuk a csapadékvizet telken belül. Most elmondok 3 érvet, amiatt az emberek általában kavicsos esővízszikasztó rendszert választanak a blokkrendszerű helyett. Igen, jól hallottad, kavicsosat a blokkrendszerű helyett. Majd a videó végén mutatok egy érdekességet, ami téged is nagyon meg fog lepni. Az első érv általában az, hogy olcsóbb a kavicsos szikkasztó, mint a blokkrendszerű. De ez nem igaz. Ameddig egy blokkrendszerű esővízszikkasztóból 3 köbméterest kell kialakítani 100 négyzetméter tetőfelülethez, addig egy kavicsosból hivatalosan 9 köbméterest kell kialakítani ugyanekkor a tetőfelülethez. Persze ennek mérete függhet a talajszerkezettől, de ezt általában nem veszik figyelembe, és sokan alul tervezik a kavicsos szikkasztórendszert. Igen, ha így nézzük, olcsóbb, azonban így nem fogja betölteni a funkcióját hosszú távon. A második érv az szokott lenni, hogy a kavicsos szikkasztórendszer olcsóbb. De ez biztos, hogy igaz? A legtöbb esetben a kavicsos szikkasztórendszereket alul tervezik, hibásan építik meg, és csapadékvízszűrőket egyáltalán nem telepítenek rá. Pedig ez a hosszú távú, megfelelő működésnek az alapja. Ha így nézzük, valóban olcsóbb egy kavicsos szikkasztó. Azonban hosszú távon nem fogja betölteni a funkcióját. A harmadik érv általában az szokott lenni, hogy a kavicsos szikkasztórendszer olcsóbb. De ez nem biztos, hogy igaz, hiszen szinte mindegyik kavicsos esővízszikkasztórendszer 10 éven belül megadja magát. Vagy azért, mert alul tervezték, vagy a hibás kivitelezés miatt. Mit lehet ilyenkor tenni, amikor már a kert megépült, a ház megépült, és minden kész van? A kertet mégis elönti a víz vagy a pincét? Ez nagyon kellemetlen. És nem kevés költséggel jár. Higgyétek el, mi nagyon sok ilyet javítunk. És most megmutatom, amit ígértem már a videó elején. Most azt láthatod, hogy mondjuk úgy a szikkasztó elromlott. Hozzatok jó döntést, méretezzétek megfelelően a szikkasztótokat, és kiviteleztessétek profi módon. Amennyiben hasznos volt a videó, akkor légy szíves osszátok meg, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornánkra. Köszi, hogy végignéztétek!